a félvilágot is befuthatod. Más ember földjén testvértelen leszel. S elfúj a szél, mint kósza őszi lombot, ha nemzetedről megfeledkezel. Szeresd a te népedet, jobban, mint önmagadat, s rajta kívül más isteneid ne legyenek. Tiszteld otthonodat s a földet, melyen élsz, hogy gyermekeid is hosszú életet élhessenek rajta. Bús sorsodért ne vádold nemzeted, kit úgy tűnik, Isten is otthagyott. A látszat csal, Isten ma is a régi. Te hagytad őt el, te és a többiek. És amíg vissza nem zarándokoltok hozzá, s a múlt hibáit le nem törlitek, magyar földön nem lesz új Magyarország. Gaz és szemét nem terem nemzetet, és a gyűlöletet nem mossa le semmi, csak az összetartó, igaz szeretet. István országgyűlési képviselője a szó. Elindulok, mint egykor Csoma Sándor, hogy felkutassak minden magyart. Székelyek ott a Bérceg szikla mellén, üljetek mellém. Magyarok ott a Tisza partján, magyarok ott a Duna partján, magyarok ott a Tóth-hegyek között és a bácskai szőlőhelyek között, üljetek mellém. Magyarok Afrikában, Ázsiában, Párizsban vagy Amerikában, üljetek mellém. Ti eztán születők, ti porlócsont ősök, ti réghalott redősök, ti vértanúk, ti hősök, üljetek mellém. Ülj ide, gyűjj ide népem, s hallgasd, amit énekelek, amint a hárfa húrjai feszült idegeim húrjait jajgatva tépem. Ó népem, árva népem, dalolj velem! Magyar testvéreim, Zsida Jenő Psalmus Hungarikus halatatlan versével köszöntöm Önöket 2010 pünkösd vasárnapján, s bizonyára gondviselés akarta úgy, hogy pontosan 130 évvel ezelőtt, 1880. május 23-án leplezték le Budapesten a legnagyobb magyar gróf Széchenyi István szobrát a Magyar Tudományos Akadémia előtt, és a Tudós Társaság akkori elnöke gróf Lónyai Menyhérd szerint a nemzet nem tartozott annyival tartozott fiának, mint Széchenyi Istvánnak a magyar. Ez szobor, egy oltár, melyet a nemzet emelt édes nagy fia emlékére. A Budakeszi Kultúra Alapítvány nagyszerű tagjai nem véletlenül közreműködtek abban, hogy a néhány perc múlva, illetve most már begördült mozdony a legnagyobb magyar képe díszítse, a felirat pedig a mának szól: merjünk végre nagyok lenni. Néhány nap múlva a világban élő 15 millió magyar meg fog emlékezni, meg kell emlékeznie 1920. június 4-i trianoni békediktátumról, amelynek következtében a 325.411 négyzetkilométer és 1000 éves Magyarország 93.000 négyzetkilométerre zsugorodott. Valljuk Juhász Gyulával, és nem lehet feledni nem soha, hogy miénk volt a kedves Pozsony, hol királyokat koronáztak egykor, és a legnagyobb magyar hívvel hirdette: nem volt, de lesz Magyarország. És nem lehet feledni nem soha, hogy miénk volt a legszebb koszorúja Európának, a Kárpátok éke, és miénk volt a legszebb kék szallag, az Adriának Gyöngyös Párta víze.
a 90 esztendő a magyarok 1100 éves történetében csak egy rossz epizód kell, hogy legyen, hisz kihevertük a tatárt, a törököt, az ország idegen orosz megszállását. Mint ahogy a magyar történelem negyedik kormányzója, Vitéz Nagybányai Horthy Miklós mondta 1942-ben Erdély útja során, örökre és elválaszthatatlanul székelyek és magyarok egyek vagyunk. Mert valljuk Erdély nagyfiával, Tamási Áronnal. Nem egyedülvalók vagyunk, ha valamiféle szervesettséghez tartozunk, egy családhoz, melynek a nyelvén szólunk. Ennek a családnak országföldje van, és ha most kevesebb is, mint a nagybűnök előtt, annál édesebb ez a föld. Történelme van, mely ha gyakran szerencsétlen volt is, de hősi volt, és önzetlenségében költők tollára méltó. Irodalma van, mely nyelvi társtalanságában a mesék pazar színeibe lüktet. Halottai vannak, kiknek a neve nem számadat, hanem csillagok a föld alatti égen. Élő népe van, mely munkával és az erkölcsi érzék örökségével kereszteli a boldogulás útját, és álmai vannak, mely nem a zsiványoké, hanem a jövendőké. Tisztelt ünneplők! A Magyarországgyűlés régi adósságát törlesztette, amikor elfogadjuk a kettős állampolgárságról szóló törvényt. Ezzel az aktussal új dicső fejezet kezdődik a magyar történelemben. Újra birtokba vesszük az itt velünk békességben élő románokkal, szlovákokkal, szerbekkel, németekkel, horvátokkal, ruszinokkal a Kárpát-medencét, és együtt építjük Szent István álmát, mert az álmoknak, hölgyeim és uraim, nem lehet határt szabni. Köszönöm a figyelmüket. Juhász Gyula, Trianon. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig gondoljunk rá. Mert nem lehet feledni nem soha, amíg magyar lesz és emlékezet, jog és igazság, becsület, remény, hogy volt nekünk egy országunk e földön, melyet magyar erő szerzett vitézül, s magyar szív és ész tartott meg bizony. 1000 évnek vére, könnye és verítékes munkája adta meg szent jussunkat e drága hagyatékhoz. És nem lehet feledni, nem soha, hogy miénk volt a kedves Pozsony, hol királyokat koronáztak egykor, s a legnagyobb magyar hirdette hévvel, nem volt, de lesz még egyszer Magyarország. És nem lehet feledni, nem soha, hogy a miénk volt legszebb koszorúja Európának, a Kárpátok éke, s miénk volt a legszebb kék szalag, az Adriának gyöngyös pártadísze. És nem lehet feledni, nem soha, hogy a miénk volt Nagybánya, ahol Ferenci festett mestereknek álma napfényes műveken föltündökölt, és egész világra árasztott derűt. És nem lehet feledni, nem soha, hogy Váradon egy Ady énekelt, és holnapot hirdettek magyarok. És nem lehet feledni, nem soha, a bölcsőket és sírokat nekünk, magyar bölcsőket, magyar sírokat, dicsőség és gyász örökfészkeit. Mert kifeledné, hogy Verecke útján jött-e hazába a honfoglaló nép, és kifeledné, hogy erdélyi síkon tűnt a dicsőség nem múló egébe az ifjú és szabad Petőfi Sándor. Ő egymaga a diadalmas élet, út és igazság csillaga nekünk, ha őt fogod követni gyászban, árnyban, balsorsban és kétségben, ó magyar, a pokol kapuin is győzni fogsz, s a földön föltalálod már a mennyet. S tudnád feledni a szelíd szalontát, hol Arany Jánost ringatá a daj?